Itt vagyunk ismét, gyerekek, és ott van Máté, és kijött velünk. Köszönj szépen a nézőknek! Hallod ezt te? Tudod, van 3 futókocsa, és mi csak 2 vagyunk. És nem tudom, hogy döntsük el, hogy kinek legyen 2, és kinek legyen 1. Nekem lesz 2, neked. Nem! Nekem lesz 2, és neked lesz 1. Nem. Nekem lesz 2, neked. Nekem lesz 2! Most. Mi bajod van? Hey, صخم ولا بدأ episode hold up. Hey, Fel kellene lökni ezt a kisgyereket, nehogy azt higgyék, hogy sokkal jobb, mint én. Sokkal menőbb, meg sokkal csukjuk. nope. Mi folyik itt? Megint kevered a szar. Hogy mi van oda kicsit? Olyat adok én neked. De miért még egyszer bántani?